Volt valami kézzelfogható eredménye? Várjon. Tehát hirtelen próbálom kitalálni, hogy eredménye, amit ma itt láttam. Hát az volt, hogy kaptunk egy papírt, dokumentumot, amit nem vagyok jogosult nyilvánosságra hozni, azt hiszem. Majd meglátjuk, hogy mi lesz ennek a sorsa. Ami arról szól, hogy befogadták az ukránok 800 milliárd dolláros igényét. Tehát van egy ukrán igény, hogy az Unió adjon a következő 10 évben 800 milliárd eurót, és egy olyan dokumentum, amelyik azt mondja, hogy jó, ez legyen így, és terveket mutat be, hogy ez hogy kell előállítani ezt a pénzt. Ami lényegében eladósodás jelent. Ketté bontja 500-ra és 300 milliárdra, első lépés, második lépés, és beszél arról is, hogy a 800-on túl még egy 700 milliárdos hadikiadás is szükség lesz a következő 10 éve. Tehát ezt nem tudom, hogy eredménye, de mindenképpen atombomba jellegű melberúgás volt, hogy azt hittük eddig, hogy az ukránoknak van egy ilyen igényük, az Unió meg majd próbál esetleg valamit kifarolni, vagy lágyítani, vagy csökkenteni, de nem. Úgy, ahogy jött Ukrajnából az igény, befogadták az egészet. Miért titkos? Hát van egy szabályrendszer, tehát nem lehet csak úgy dokumentumokat nyilvánosságra hozni. Mindenkinek van jogosultja, és csak az rendelkezhet fölötte. De gondolom ez meg fog történni, mert 27 tagállam munkatársai megkapták, akkor ez nem marad a 27 miniszterelnök édes titka. De nem ez volt a fő napirendi pont, ez csak mint egy beesett az égből, hanem a béketanács lényegében. Tehát itt az okoz zavart, hogy viszonyuljanak egy olyan új testülethez, ami bevallottan azért jött létre, mert a régiek már nem működnek, viszont baj meg van a világban, és valakinek békét kellene teremteni. És ez a céllal létrejön egy új szervezet, amiben van, akit meghívtak, van, akit nem, és az egész unió itt most nem tudja, melyik lábára álljon. Ugye ketten voltunk csak, akik tudtuk, a bolgárok meg mi, akik azt mondtuk, hogy hát ez egy jó cél, valóban a régi szervezetek nem működnek, akkor próbáljunk meg valami újat. Az amerikaiak vállalják, hogy vezetik, a krízis térségekből származó országok, Szaúd-Arábiától, Katarig, Törökország, Azerbajdzsán, a Kaukázus ország, szóval eljöttek ezek az országok, ketten vagyunk európaiak, hát próbáljuk meg. Tehát senki sem tudja garantálni, hogy ez sikeres lesz, tehát az amerikaiak nagy lendülettel belevágtak, és úgy érezzük, hogy ebből kijöhet valami. Mindenképpen több esélye van ennek a szervezetnek a sikerre és a békére, mint a régieknek, amelyek kudarcot vallottak. Milyen volt a vita Greenlandről és az amerikai kapcsolatban? A Greenlandről? Különbségek voltak a vezetők között? Igen, hát igen, határozottan nagy különbségek voltak. Szerencsére ez a Greenland, vagy ahogy az amerikai elnök mondta, keresetlenül, az a darabjég dolga, az elég gyorsan nyugvópontra jutott, hiszen az végül is most már nem feszít, hiszen megállapodtak abban, hogy tarif, vagy hogy adók, vagy vámok nem lesznek, katonai beavatkozás nem lesz, és mindenki a konfliktus csökkentésében érdekelt. Tehát lefele a tüzet oltani próbálják, nem pedig hevíteni. Ezért most ez nem volt már olyan forró krumpli, vagy olyan forró ügy, mint amikor összehívták ezt a megbeszélést. De volt, aki nagyon határozottan egy Amerikával mindenáron együttműködni, megtalálni a közös hangot, állásponton volt, és voltak, akik azt mondták, hogy ha ez egyszer megtörténhet holnap is, meg holnap után is, arra meg föl kell készülni. Tehát nagyon izgalmasan sokszínű volt a vita, hasznos volt egyébként. I think now the issue is far more consolidated than it was. We always saw that it's not a European issue, it's a NATO issue. So when two countries like United States and your homeland are member on the same organization, which focusing on security, which means NATO, the proper field to manage the conflict and to negotiate and channelize the different opinions is basically NATO. So that's going on now. The Secretary General of NATO made a good job to consolidate the situation. A választásoknak a legnagyobb tétje Magyarországon kívül Ukrajnában van. Hiszen ez a dokumentum, amiről beszéltem, ez egyébként leírja, hogy 27-ben
csatlakozni kell Ukrajnának az Európai Unióhoz. Tehát nem csak 800 milliárdról beszél, meg 700-ról, hanem beszél a csatlakozás időpontjáról is. És Magyarország ezt ellenzi. Tehát szerintem a következő 100 évben nem lesz olyan parlament Magyarországon, amely az ukránok mellett szavazzon, hogy beüljenek az Európai Unióba. És azt gondolják az ukránok, hogy egyetlen módon lehet ezt az akadályt, Magyarország nevű akadályt elhárítani, hogyha ukrán barát kormány lesz Magyarországon. És ezen dolgoznak. És utána Magyarországon nyilvánvaló, hogy mi nem akarjuk, hogy bejöjjenek az Unióba, mi ellenezzük Ukrajna tagságát, Tisza meg a DK be akarja őket engedni, ezért tudomásul kell vennünk, hogy az ukránok aktív szereplői lesznek a magyar kampánynak, mert elemi érdekük fűződik hozzá, hogy Magyarországon kormányváltás. Ettől nem vagyok boldog, nem valami szép dolog, még ha érthető is, de hát majd megküzdünk ezzel is. Tehát itt abban mindenki egyetért, hogy ha csak Gázáról szólna a béketanács, akkor az Európai Unió szinte minden országának ott lenne a helye. De miután az amerikaiak úgy készítették ezt a dokumentumot, a mi jóváhagyásunkkal is, ami ezen túlmegy. És ezért úgy tűnik föl, mint egy leendő ENSZ kezdemény. Ez gyanússá teszi a dolgot az itteniek számára, és ők szeretnének részt venni a Gáza rendezésében, de nem szeretnének ezen túl részt venni más, szélesebb nemzetközi szervezet létrehozásában. Mit gondolunk mi erről? Mi azt gondoljuk, az amerikaiak világosan beszéltek tegnap is és ma is, első feladat konszolidálni Gázát, második feladat békét csinálni Ukrajnába. Aztán majd jön a többi is. Szerintünk ez jó megközelítés. Itt ebben nincs egyetértés. Az én számításom szerint már 193-nál vagyunk, és ahhoz jön hozzá még ez a 90. Ők úgy számolnak, hogy a 26 és 27-es évet oldják meg ebből a 90-ből, 28-ban új költségvetés lesz, a magyar kormányt félretolják, és az új költségvetésben rengeteg pénzt adnak Ukrajnának, és akkor már nem külön hitelfelvétellel, hanem az unió költségvetéséből oldják meg Ukrajna pénzügyi támogatását. Ez az ő tervük. Mi ezt szeretnénk megakadályozni. Tehát mi nemzeti kormányt akarunk Magyarországon, amely nem fogja támogatni Ukrajnának a csatlakozását, és nem támogat olyan költségvetés sem, amely a pénzt Ukrajnába akarja küldeni. Mi nem vagyunk az ellen, hogy aki akar pénzt adni Ukrajnának, az adhasson. De miért kell ezért tönkretenni az Európai Uniót? Hát az Európai Unió foglalkozon a saját dolgával, a tagállamoknak a dolgával, és ha valaki pénzt akar adni Ukrajnának, akkor az unión kívül egy kormányközi formátumban bátran tegye meg. Ez a mi javaslatunk. Önkéntes alapon. Elhangzott itt már a kritika Zelenszky elnöknek a részéről a nyilvánosság előtt Magyarország irányába. Informális úton jelezték-e esetleg hálájukat, hogy az energiaellátás tekintetében Magyarország segíti Ukrajnát? Ez nem része az ukrán karakternek. Ilyen az élet. A magyar külpolitika szempontjából mi a fontosabb a Trump-féle lépésben, vagy az Európai Unióval való együttműködés? Hát azt szeretnénk, ha ez nem vagy lenne. Azért nagyon fontos, hogy Bulgária is ott volt ma. Tehát nem egyedül voltunk ott, akik az Európai Unió tagjai közül aláírtuk alapítóként a béketanácsnak a dokumentumát, hanem a bulgárok is ott voltak. Én úgy látom, hogy nem lesz ebből vagy helyzet. Tehát az Európai Unió is úgy gondolja, hogy ha a világban létrejön egy olyan szervezet, amelyben azért benne van a leggazdagabb arab országok vezetőcsoportja, benne van Törökország, benne van Egyiptom, benne van Izrael. Szóval ebből kimaradni azért egy olyan országcsoportnak, egy olyan uniónak, amely magát globális játékosként látja, az nehéz. Aki ebben nincs benne, az valóban kimarad. És mi most az Európai Uniós országoknak az álláspontja Amerikával kapcsolatban? Egy kiszámíthatatlan szövetséges, vagy egy szemtelenné váló ellenség? Hát azt minden vezető tudja Európában, hogy az önállósághoz erő kell, és ez ma nem áll rendelkezésre. Tehát Európa egy olyan kontinens, amely ma nem tudja magát katonailag megvédeni. Egy olyan kontinens, amelynek a versenyképessége csökken. Egy olyan kontinens, amelynek demográfiai problémái vannak. Egy olyan kontinens, amelyet kívülről beözönlő, más civilizációból érkező emberek destabilizálnak folyamatosan, és nem tud úrrá lenni ezen a helyzeten. Tehát azt gondolom, hogy Európa egész egyszerűen nincs abban a helyzetben, hogy biztonságban elgondolhassa a saját jövőjét az amerikaiakkal való együttműködés nélkül. Tehát a józanészre együttműködés felé tol bennünket is, meg az amerikaiakat is. És most aludnék, ha megengedik.